Sok szeretettel köszöntök a ma esti webkonferencián. Faragóné Keserű Judit vagyok, DXN Double Diamond Magyarországról. Hepinize hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Benim adım Keşerű Yurt. Én pedig üdvözölném a magyar barátaimat, mindannyiukat. A mai előadásunkban szeretném nektek elmesélni, hogy hogyan változtatta meg az életünket a DXN az elmúlt több mint 5 évben, és hogy milyen módszerekkel és hogyan tudtam elérni az eddigi sikereket. Geçmiş 5 sene içerisinde DXN hayatımıza nasıl değiştirdiğini anlatmak istiyorum sizlere. Ve bu nasıl oldu detaylı bir şekilde ondan bahsetmek isterim. Szeretném ezt nektek úgy átadni, hogy meglássátok, megértsétek, hogy a ti életetekre és mindazokére, akik szeretnének jobb életet élni, milyen óriási lehetőséget rejt a DXN. DXN ne kadar büyük bir fırsat aslında hayatını değiştirmek isteyene ve hayatını farklı şekilde daha rahat yaşama arzusuyla olan insanlara ondan bahsetmek istiyorum. 6 évvel ezelőtt még a gyerekeimé volt a főszerep, de kerestem a lehetőségeket az online tanulásra és az otthoni internetes munkára. 6 sene önce sadece çocuklarıma odaklıyordum. Ama farklı bir fırsat arıyordum aslında. Kendimi eğitmek istiyordum ve daha iyi bir pozisyonda olmak istiyordum. Jutka, megkérhetnélek akkor egy kicsit rövidebben, hogy ne felejtsem el a mondat elejét, amikor fordítok, Jó, megkérhetnélek rá? Köszönöm szépen. rendben. Mivel Így nem vagyok találtam rá egy egy barna Jó, rendben. Oké. Így találtam rá egy barna DXN-es honlapra, és néhány hét kutakodás után be is regisztráltunk. Böyle bir kahverengi sayfaya buldum ve birkaç hafta araştırdıktan sonra kaydolduk. Nekem nem volt korábban MLM-es tapasztalatom. Daha önce ben network marketingde çalışmıyordum, o yüzden bu tarz bir tecrübem de yoktu. Valóban csak online kezdtem el építeni az üzletem, miközben folyamatosan fejlődtem, és segítettem a csapattársaimat is. Başlangıçta sadece online olarak çalışıyordum ama kendime geliştirdikçe ekip arkadaşlarıma da yardımcı olmaya başladım. 2015. augusztus 1 óta a férjem is főállású DXN vállalkozó, és most már együtt építjük az üzletet. 2015 Ağustos ayından beri eşim de DXN çalışıyor ve sadece işi yapıyoruz. Ve ikimiz de ağ geliştiriyoruz. Tehát ez lett a családunk egyetlen bevételi forrása, és nagy szabadságot ad nekünk több területen is. Yani ailemize DXN'le geçindiriyoruz ve bize çok büyük özgürlük sağlıyor. Ezt a képernyőfotót tegnap készítettem a nemzetközi webirodában az eWorld rendszerben. Bu fotoğrafı uluslararası web ofiste hazırladım. Így látható, hogy mekkora csapatunk van nemzetközi szinten is. Uluslararası ne kadar büyük bir ekibe sahip olduğumuzu görebiliyorsunuz. És minél pirosabb, annál több csapattársunk van ott. Ve ne kadar çok kırmızıysa o kadar çok ekip arkadaşımız bulunuyor o ülkede. Ma már 8100 fős csapatunk van, és 77 országból vannak csapattársaink. Bugün artık 8000 kişi var ekibimizde. Hangi országból van? 77. 70. Aha. Ve 77 ülke katılıyorlar ekibimize. Természetesen ez nagyon sok csapattársunk munkája és közös eredménye. Tabii ki bu bir ekip işi ve birlikte yaptık bunu. Most elmesélem, hogy honnan indult ez a történet, és hogy sikerült eljutni idáig 5,5 év alatt. Ve 5,5 sene içerisinde nasıl buraya kadar geldik ve neler yaptık bunu anlatmak istiyorum size bu akşam. Ha a kezdetek kezdetén a hagyományos módszerekkel kellett volna fitenem a DXN üzletemet, akkor,
Igen. Jó. Başlangıçta alışmış bir şekilde yapmam gerekiyordu bu işi. Tehát meghívásokkal, hideghívásokkal, bemutatók tartásával, akkor lehet, hogy Yani nem csak gyorsan feladtam volna, hanem lehet, hogy el sem kezdem. normal davetlerle, tanıtımlarla ve eğer böyle devam etmem gerekseydi belki de hiç başlamazdım ya da çok çabuk vazgeçerdim. Ez nem azt jelenti, hogy ezek a módszerek nem jók, vagy nem működnek, Bunlar bu sistem kötü olduğu anlamına gelmez ya da çalışmıyor anlamına da gelmez. mert ebben is lehet fejlődni, és nagyon jól csinálni. Çünkü bu sistemi de geliştirebilirsiniz ve çok yapabilirsiniz. De én az erősségeimre akartam alapozni, és ezért nekem csak is az online jöhetett számításba. Ama ben öyle düşündüm. Ben kendi tarzımı biliyorum ve ben online bunu yapabileceğime inandım ve o şekilde kendime geliştirdim. A gyémánt szint elérése előtt tartottam még webkonferenciát sem, de természetesen mindig részt vettem rajtuk. Diamond olana kadar hiçbir web konferans, hiçbir şey yapmadım. Ama her zaman katıldım tabii. Később ez megváltozott, egyre többször tartottam webkonferenciákat, előadásokat, Ama sonra bu değişti ve ben gitgide daha çok sunum ve web konferans yapmaya başladım. rájöttem, hogy milyen jó az, ha át tudunk adni értékeket, és hatással tudunk lenni másokra is. Çünkü zamanla onu anladım. Birbirimize ne kadar güzel eğitirsek ya da ne kadar etki bırakırsak bu o kadar iyi. Ma már rendszeresen tartunk helyi kávéklubokat és bemutatókat is. Bugün artık sıklıkla kahve tanıtımları yapıyoruz ve kulüp toplantılar yapıyoruz. Ez a kép most vasárnap készült, ahol 2 napos csapatépítő rendezvényt tartottunk. Bu fotoğrafı örneğin geçmiş pazar günü çektik. Orada 2 günlük bir eğitim semineri düzenledik. Ezen a rendezvényen ott volt Kolcsó László és felesége Anikó is. Bu sunumda Koço László ve eşi de bizimleydiler. Nekik köszönhetjük, hogy a DXM már több mint 7 éve itt van Európában. Avrupa'da DX'nin bulunduğuna onlara teşekkür borçluyuz. És ezt a nagyszerű online háttérrendszert is ő rakta mögé. Ve bu harika online sistemi de László hazırladı ve László'ya teşekkür edebiliriz. Kulcsó László másnap, azaz hétfőn indult ő vissza országba, mert a török piacnyitás már a célegyenesben van, de még nagyon sok a tennivaló. Koço László bu 2 günlük seminerden sonra hemen pazartesi yola koyuldu ve Türkiye'ye gitti. Çünkü piyasa açılmasına artık çok az kaldı ve yapılması gereken bir sürü iş var şu anda. Az elmúlt hónapokban nagyon sokat tett azért, hogy ez megvalósulhasson. Geçmiş aylarda bunu gerçekleştirebilmek için inanılmaz çok şey yaptığını hepiniz biliyorsunuz. Tehát nagyon sok problémával és nehézséggel kellett szembenézni, de kitartóan végigcsinálta. Bir sürü problemler ve zorluklarla karşı karşıya geldi ama bunu sonuna kadar götürüyor. Ebből is látszik, hogy mennyire fontos számára a török piac, és biztos benne, hogy a török emberek a DXN lehetőségével igazán nagyot tudnak majd alkotni. Bundan da görebilirsiniz László için ne kadar önemli bu Türkiye piyasası ve sizlere ve başarılı olmanıza inanılmaz inanıyor kendisi. És nem tudom, hogy van erről most új hír, hogy áll a piacnyitás? Hogy erről tudsz mondani valami friss infót? Piyasanın nasıl açılmasıyla ilgili, ne zaman açılmasıyla ilgili bilmiyorum. Bize biraz bilgi verebilir misin? Bakın sadece sizler değil, Judith de merak ediyor. Csak annyit tudok mondani, hogy nagyon-nagyon kevés van hátra. Mindannyian dolgozunk látástól vakulásig ezen, úgyhogy számoljuk most már vissza a napokat. De jó, nagyon örülök. Igen, de fogunk szólni, és szeretettel várunk benneteket a
az iroda megnyitására remélem, hogy minél többen eljöttök, és megismerhetjük egymást személyesen is. Jó, köszönjük szépen. Ennyit, és azt mondom nekik törökül is, mert ők is annyira kíváncsiak, legaláb minden Jó. nap telefonálnak, próbálnak valahogy elérni. Arkadaşlar, Judith'e onu söyledim. Biz de inanılmaz heyecanlıyız. Piyasanın açılmasına dört gözle bekliyoruz. İnanılmaz çalışıyoruz. Çok az kaldı. Yani geri sayıyoruz artık günlere. Ondan sonra birlikte kutlayacağız bunu. Güzel bir parti yapacağız ofisimizde. Hepinize bekliyoruz. Haberdar edeceğiz size. Bu arada Judith'i sistem attı. Öyle görüyorum. Judith gelene kadar herhangi bir sorunuz var mı? Itt vagy? Ja, igen, de ja, nem értem, magyarul mond, hogyha folytathatom. Jó. Kidobott a szisztém. Ja, nem, én addig tudod, kiléptem egy pillanatra, mondtam. Hogy addig Oké, kikapcsolom. rendben. Oké. És akkor Tamam, Judit. térjünk vissza egy Devam. kicsit az online világra akkor. Rendben. O zaman online dünyasına geri dönelim. A 21. század nagy lehetősége az internet, de jól, hasznosan tudnunk kell használni. 21. yüzyılın hediyesi bu internet bize. Ama çok iyi kullanmamız gerekiyor. Çok becermemiz gerekiyor bunu kullanmasına. Az internet ma már életünk, a mindennapjaink részévé vált. İnternet bugün artık günümüzün bir parçası haline geldi. Már nem is az asztali gépek vagy a laptopok előtt ülő emberekre kell gondolni, hanem ott van velünk mindig, amikor mozgásban vagyunk, például az okostelefonjainkon is. Artık sadece masa başında oturan, bilgisayar karşısında oturan bir insanı hayal etmiyoruz. İnternet derken artık elimizde telefonlar, iPad'ler, tabletler, her yerde neredeyse internetimiz orada. Elimizin altında. És nagyszerű lehetőséget biztosít információgyűjtésre, az ismerősökkel való kapcsolattartásra és kommunikációra. Ve bu harika bir fırsat, harika bir araç aslında insanlarla iletişimde kalmak için, araştırma yapmamız için. De jó lehetőség arra is, ja? De jó lehetőség arra is, hogy hasonló érdeklődésű emberekkel találjunk egymásra, vagy akár arra is jó pénzt keressünk az internet segítségével. İnternette bunlar haricinde bir de bizim gibi düşünen insanla bulabiliyoruz ve de para bile kazanabiliyoruz. Ma már én is látom, hogy a DXN üzletben a legnagyobb sikereket az online és az offline módszerek együttes alkalmazásával lehet elérni. Ben de DXN'de başarıyı online ve offline nasıl elde edilebileceğini görebiliyorum. És egy alapszinten mindenkinek érdemes használnia ezt a nagyszerű online rendszert, amit a cég biztosít számunkra. Ve şirketin bize sunduğu bu sistemi hepinizin kullanmanıza şiddetle tavsiye ediyorum. És nézzük meg, hogy mire tudjuk ezeket használni. Bakalım nasıl kullanabiliriz bu sistemi. Tehát jelölt kutatásra, mert segíthet abban, hogy találjunk megfelelő embereket, fogyasztókat. Araştırma yapmak için çok uygun. Çünkü burada hem bizim gibi insanlar bulabiliyoruz, iş arkadaşlar bulabiliyoruz, hem de tüketiciler bulabiliyoruz. Termékforgalmazókat, akik szívesen tovább ajánlják a termékeket, és akár üzletépítőket is, akik pedig az üzletet ajánlják tovább. Ve distribütörler bulabiliyoruz ya da ürünlerimize tavsiye edebilen kişiler ya da o ürünlere satan kişiler bulabiliyoruz. A termékeket, a céget és az üzletet bemutató eszközök segítik ezt a folyamatot. Ve bu süreci işlerimize tanıtan sistemler kullanabiliyoruz. Kolaylaştırıyor. Például egyre több török nyelvű DXN videó is elérhető ehhez. Örneğin artık bir sürü Türkçe video, Türkçe dilinde video bulabiliyoruz. A másik fontos terület a szponzorálás. Ve sponsorluk. Hiszen nem az a fontos, hogy csak beléptessünk, hanem hogy segítsük is abban, hogy sikeres legyen.
Çünkü sadece birisine kaydetmek önemli değil. Aynı zamanda ona sponsorluk da yapmamız gerekiyor. Yardım etmemiz gerekiyor. Épp ezért jó, ha van mindenki számára elérhető ingyenes oktatási és képzési rendszer. O yüzden hepimiz için burada ücretsiz eğitim sunuluyor. Ilyenek ezek a webkonferenciák is, amiket felvesznek, és ugye később ezek újra nézhetőek. Bu web konferans da öyle bir şey. Bunları sonra kaydediyorlar ve tekrar izleyebilmemiz için bize paylaşıyorlar. Így mindenki tud haladni a saját tempójában. Böylece herkes kendi temposunda ilerleyebiliyor. Az eszközök használata nagyon fontos a személyes szponzorálás is, ami természetesen online is működhet, például Skype-on. Bunun yanında tabii ki sadece internette değil, insanlarla iletişimde kalmamız çok önemli. Ama gerekirse Skype yardımıyla sponsorluk ya da birbirimize yardım yapabiliyoruz. Az online eszközök biztosíthatják még a technikai háttért, segíthetik a kiszolgálást. Ve online araçlar bizim için insanlara ulaşmaya ya da ürün satmaya bile yardımcı oluyorlar. Például, hogyha megrendelés történik a webáruházunkban, akkor nem csak mi kapunk visszaigazoló e-mailt, hanem az a központba is bemegy. Örneğin eğer web mağazadan alışveriş yaparsanız sadece bize e-mail, bunu onaylayan e-mail değil, web mağazaya da e-mail yollanıyor. És ugyanúgy elvégzik az adminisztratív munkát is ezek, például a regisztrációkat. Ve bu sistem mesela kayıt işlerini de yapıyor. Tehát csak megadjuk a regisztrációnkat, az új csapattárs pedig kitölti online az adataival, és onnantól fogva a rendszer ugye ezt visszaigazolja, rögzíti. Örneğin biz birisine kaydetmek istiyorsak karşımızdaki kişinin kaydetmek istediğimiz kişiye linki yolluyoruz. O formu dolduruyor, yolluyor ve kaydoluyor o kişi. És fizetés után küldik a hozzáférést az intranethez, és a központ pedig a termékeket. Ve ödendikten sonra ürünlere sistem bize yolluyor, sağlıyor. Nagyon jó, hogy ennyi minden könnyíti a munkákat. Ez a sok online eszköz és rendszer. Bu sistem inanılmaz kolaylaştırıyor bizim işlerimizi. Hát ezek tényleg igazán nagy előnyök, hogy hatékonyabbak legyünk. Ve daha etkili çalışmamız için bunlar çok önemli bizler için. De ez nem jelenti azt, hogy mindent el is végeznek helyettünk. Ama tabii ki bizim yerimize her şeyi yaptıkları anlamına da gelmez. Nagyon fontos az az ember, aki az egész mögött áll. Bütün bunların arkasında duran insan çok önemli. Mert lehet, hogy valaki azt gondolja, hogy nem is kell foglalkoznom a regisztrálókkal és a vásárlókkal, mert a rendszer mindent megold nélkülünk is. Çünkü bazı insan onu düşünebilir. Benim insanlarla ilgilenmemeye gerek yok. Çünkü sistem insanlarla benim yerime ilgilenir. Ürünü satar, parasını alır. Ez bizonyos szempontból igaz is, hiszen nélkülünk is végbe mennek a folyamatok. Ama tabii ki bunun doğruluk payı var. Çünkü bizsiz de bu sistem aslında bu şekilde yürür. Na de mégis mi a network marketing lényege? Network marketingin önemi nedir ya da esas ne demek? Az, hogy valami pluszt adunk. Biz bir ekstra bir şey veriyoruz, bir artı veriyoruz. Egy vásárló akkor jó, ha elégedett, és a termék is elégedetté teheti. Bir müşteri o zaman iyi eğer memnunsa ve bir müşteriyi bir ürün de memnun edebilir. De az a megkülönböztetés is fontos, amit a termék mellé adsz. Ama ürünün yanında verdiğin ekstra da çok önemli. A személyes szolgáltatása, a személyes
szolgáltatás-adás egy plusz, amit egy MLM üzletben a termék mellé kapnak a vásárlók. MLM network marketingde ürünün yanında müşterinin aldığı hizmet bir artıdır. És itt tényleg kiváló kell, hogy legyen az ügyfélszolgálat, mert ha jól csinálod, akkor tovább marad elégedett a vásárló. Ve bunu gerçekten çok iyi yapmak lazım. Çünkü eğer iyi yaparsanız o zaman müşteri daha uzun süre kalıcı olur. És különböző helyzetek lehetnek, és ezért fontos a megfelelő kommunikáció. Ve farklı durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. O yüzden bu iletişim çok önemli. Segíthetsz neki a megrendelésben információkkal, vagy van, aki a termékellátásban is a segítségedet kéri. Sipariş vermeye yardım edebilirsin. Ya da belki başka konularda senden yardım isteyebilir. Ve sen yardım etmelisin. És ha az üzletépítés is érdekli az új csapattársat, akkor az intranetben található oktatóanyagokból és a szponzorvonalaktól is tanulhat. Ve eğer kişiyi, müşteriyi bu iş ilgilendiriyorsa o zaman internet sayfasında bütün eğitim setlerini bulabiliyor ve sen de ona bunlara gösterebiliyorsun. De nagyon fontos, hogy emellett mennyire számíthatnak rád, akár konkrét kérdésekben is. O yüzden sana ne kadar güvenebilirler çok önemli. Az elmúlt években sokat fejlődött a DXN online háttérrendszere, és egyre nagyobb támogatást kapunk központilag is, online, akár a honlapokon, vagy vannak már telefonos applikációk is. 6 sene içerisinde inanılmaz gelişti DXN'in bu sistemi. O yüzden bütün bilgileri sistemde bulabilirsiniz A'dan Z'ye kadar. Az AdWords rendszer néhány hónappal ezelőtt került átadásra, amit folyamatosan fejlesztenek. AdWords sistemi birkaç ay önce bizlere sunuldu ve bunu sürekli güncelliyorlar ve daha iyi hale getiriyorlar. Itt tudjuk megnézni a globális forgalmat, a nemzetközi regisztrációkat. Burada uluslararası satışı ve bütün bilgileri bulabilirsiniz. Mert az internetben elsősorban csak európai tagok és az ottani forgalom jelenik meg. Çünkü internette Avrupa'yı görebiliyorsunuz ama AdWords'te bütün dünyanın bilgilerini bulabilirsiniz. A havi jutalékkimutatásunkat is itt tudjuk letölteni, és bizonyos országokból lehet innen rendelni. Aylık bonusumuzu da buradan indirebiliriz ve uluslararası siparişler burada verilebilir. Ezt egyre több országra szeretnék kiterjeszteni, és terve van az is, hogy Törökországot is majd bevonják ide, és ezen az oldalon majd lehet rendelni Törökország DXN termékeket. Buraya Türkiye'yi, bu sayfaya Türkiye'yi de eklemek istiyorlar. O yüzden siz de bu AdWords sayfasında Türkiye'de sipariş verebileceksiniz. De ismerjük meg egy kicsit most a barna DXN-es honlapokat is, amit már Európában több mint 7 éve használunk. Avrupa'da 7 senedir kullandığımız kahverengi sayfayı biraz bakalım birlikte. Már csak arra vár a török piac, hogy meglegyen minden engedély a termékértékesítéshez, és már is rendelhetőek lesznek ezek a honlapok. Ürünler geldikten sonra, piyasa açıldıktan sonra bu sayfalara hemen daha yoğun bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Először csak az itt élők, a török lakcímmel rendelkezők juthatnak hozzá, majd néhány hónappal később bárki rendelhet ilyen honlapot. Bu sayfalara şu anda Türkiye'de yaşayanlar ve Türk vatandaş olan insanlar izleyebilirler, bakabilirler. Ama aylar sonra artık herkes kullanabilecek, her sipariş verebilecek dünyada. És nem csak török, hanem még 18-as nyelven is lehet rendelni honlapokat, és így nemzetközi szinten is lehet velük építeni az üzletet. Sadece Türk dilinde değil, 18 farklı dillerde, bunu biz zaten biliyoruz. 18 dillerde daha sipariş verebiliyorsunuz ve blog açabiliyorsunuz. Fontos azt látni, hogy ez egy nagyon jó eszköz és jól másolható.
Bu harika bir araç. Bunu görmeniz gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. Ve çok kolay kullanımı çok kolay. De fontos, hogy személyre szabjuk, és hozzátegyük saját magunkat. Ve kendimizin oluşturması ve bizim tarzımızı olması çok önemli. A statikus oldalakhoz nem tudunk hozzányúlni, de az én történetemet, a blogot és a kapcsolatoldalt tudjuk szerkeszteni. Bazı sayfalarına biz tabii ki dokunamıyoruz ama kendi bölümümüze, kendi hikayemiz, kendi sayfamıza oluşturabiliyoruz. Sokszor láttam már, hogy valaki miután megkapta az új barna DX-es oldalát, lelkesen azonnal megosztja az ismerősökkel vagy a Facebookon. Ben çok sık rastladım buna. Kahverengi sayfayı aldıktan sonra kişiler hemen arkadaşlarıyla ya da Facebook'ta paylaşıyorlar bunu. De egy üres oldalt megosztani nagyon értelmetlen, mert az igaz, hogy nagyon jól felépített, de azért félig még akkor is üres. És így bizony hiányos. Ama boş bir sayfayı paylaşmak çok da mantıklı bulmuyorum. Tabii ki bu kahverengi sayfası hazır ama kendi bilginiz olmadan bunu paylaşmak çok mantıklı değil. Nagyon fontosak hozzá a személyes információk. Kendi bilgilerinizi eklemeniz buraya çok önemli. Az ismerőseidet az fogja érdekelni, hogy te miért csinálod, mik a tapasztalataid, és mit szeretnél vele elérni. Senin tanıdıkların ona merak ediyor. Senin tecrübelerin neler ve hedeflerin neler? Ezek a saját információk teszik élővé, egyedivé az oldalt. O yüzden bu kendi tecrübelerin ya da kendi hikayen bunu kılacaktır bu sayfayı. Hamarosan egyre több ilyen török honlap lesz forgalomban, ezért fontos, hogy te milyen plusz infókkal töltöd fel. Yakınlarda bir sürü böyle sayfa göreceksiniz Türkçe ve o yüzden sen nasıl bir hikaye oluşturacaksın? Senin sayfan nasıl olacak? Bu çok önemli. És hogy milyen rendszeresen vezeted a blogod, amiben az aktivitásodat látják. Ve ne sıklıkla bunu güncelliyorsun? O da çok önemli. Tedd olyanná, hogyha valaki végignéz több ilyen oldalt, akkor téged válasszon. Yapmanız gereken şu, eğer birisi bu sayfaları incelerse seninkine o kadar farklı bulsun ki seni seçsin. Én óriási dolognak tartottam már az elején, hogy lehet végre egy saját webáruházam. Benim için mesela kendi web mağazamın olması inanılmaz ilginç geldi ve muhteşem geldi. És ez nem nekem kellett létrehozni a honlapot, mögé tenni a webáruház motort, meg engedélyeztetni a termékeket. Ve harika olan şuydu, ürün izinlerine ya da bütün sıkıcı detayları benim yapmam gerekmiyordu. Bu sistem benim yerime başka birileri yaptı zaten. Tehát nem nekem kellett minden jogi szabályozásnak megfelelni, raktározni, csomagolni, és a termékek szállítását végezni. Benim bu ürünleri paketlemem, hukuken buna bütün evraklara düzenlemem ya da yollamam kişiye gerekmiyordu. Bu sistem benim için her şey yaptı. Hanem ezt a központ elvégzi helyettem, és a jutalék pedig nekem íródik jóvá. Herkes bunu benim için yapar ama ben bonusuma ben kendim kazanıyorum. És milyen jó, hogy nem csak a saját webáruházam forgalma után kapok jutalékot, Ve bu harika bir şey. Ne daha biliyor musunuz? Sadece kendi satışımdan değil, başka birilerinin satışından da bonus kazanıyorum. hanem bárki, aki becsatlakozik hozzám, vagy a csapattársaimhoz, az ő megrendelésük és a csapatok forgalma után is kap jutalékot. Hem kendi ekibimden hem de ekibime katılanların satışından bile para kazanıyorum. Egy regisztrált DX tagnak, akinek van intranet hozzáférése, érdemes ott leadni a megrendelését.
DXN üyesinin burada sipariş vermesi çok mantıklıdır. Mert az adatai már ott vannak, és egyszerűbb a megrendelés, és a további kedvezményeket is ott tudja érvényesíteni. Çünkü bütün bilgiler orada ve orada sipariş vermek çok basit. Például ilyen lehet majd a DSP kedvezmény, és a Örne- jutalékotnak is országonként változó, hogy egy bizonyos mennyiségét le lehet vásárolni. Örneğin DSP paketi de burada göreceksiniz ve buradan alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda oradan kalan ürünleri de o DSP paketten kazandığınızdan da buradan alışveriş yapabilirsiniz. Most mondhatnátok, hogy jelenleg még egyik honlapot sem tudjátok ezekre a célokra használni, Şu anda bunlara daha kullanamıyorsunuz diyebilirsiniz. Kullanamıyoruz diyebilirsiniz. de hamarosan most már megsznek, és addigra már jó rálátok lesz ezeknek a helyes használatára. Ama yakınlarda her şey önünüze olacak ve kolaylıkla her şey kullanabilirsiniz. Hiszen a mai és a korábbi webkonferenciákon is sok hasznos tanács hangzott el ezzel kapcsolatban. Çünkü daha önce ve şu anda da bununla ilgili çok güzel tavsiyeler aldınız bildiğim kadarıyla. Ezt az idézetet is ajánlom a figyelmetekben Napóleon Hilltől. Tehát, hogy ne várj, a legjobb alkalom soha nem fog elérkezni. Kezd hozzá ott, ahol épp most vagy, és használj bármilyen eszköz, ami csak a kezedbe kerül, hiszen a legjobb szerszámokat útközben úgyis meg fogod találni. Tehát ez oda föl van írva, úgyhogy onnan le tudod nézni. Igen. Napolyon Hill'in bu güzel sözüne tavsiye ediyorum size. Okuyun. Bu arada Judith hasta. Ara sıra çıkıyor, öksürüyor. Özür diliyoruz ondan. Felolvastad, vagy látják? Igen, Is. nem kellett, csak Jó. megmondtam, hogy beteg vagy. Yani o özür diliyor sizden. Arkadaşlar biraz çok çalışmaktan halt edilme bilmiyorum bazen. Özür diliyor sizden. Ara sıra öksürmesi, burun üflemesi için çıkması gerekiyor. Evet, devam edelim. Oké, Tehát folytathatjuk. nem, Köszönöm. jó. Tehát nem csak sok tanfolyam, tanulás után tudod elkezdeni az online üzletépítést. Ezt mondd el még egyszer, légy szíves. Tehát Nem csak sok tanfolyam és tanulás után tudod elkezdeni az online üzletépítést. online satış işine sadece bir sürü eğitimden sonra başlayamıyorsunuz demek istiyor burada. Hemen imkanlarınız el verdiği sürece başlayabiliyorsunuz. Hanem nagyon sokat számít a gyakorlat, és hogy megted az első lépéseket. Ve önemli olan ilk adımları atmanız ve sürekli bunu pratik yapmanız. Fontos, hogy saját magad Jobbulást, kezd el megtapasztalni. jobbulást kívánok neked, azt írták. Aha, köszönöm Yani szépen. kendiniz Hı hı. Teşekkür ediyor Judith, geçmiş olsun dilediğiniz için. Yani kısacası uygulamada bir sürü şey öğreneceksiniz demek istiyor. És nagyon sokat lehet lépésről lépésre haladva fejlődni ezen a területen. Ve adım adım gelişiyorsunuz zaten. Tehát az online eszközök nagyon jó kiegészítői az offline munkáknak. O yüzden offline işlerin online sistem çok güzel destekliyor. És tényleg a leghatékonyabb a kettő kombinációja. Ve ikisi bir arada inanılmaz etkilidir. De ezt neked kell eldöntened, hogy te melyiket mértékben és mennyire szeretnéd használni. Ama senin karar vermen lazım. Hangisini daha çok kullanmak istiyorsun? Hogyha az online szeretnéd, hogy az legyen a hangsúlyos, akkor azért érdemes fejlődni ezen a területen. Eğer online'da başarılı olmak istiyorsanız o zaman online olarak
Online için kendinize geliştirmeniz gerekiyor. Ugyanis az online üzletépítéshez használható eszköz két csoportra bonthatóak. Bu online ağ geliştirmek için kullanılan araçlara iki ayrı ikiye bölebiliriz. İki farklı yerebiliriz. Az egyik az, amit a cég biztosít számunkra, Birisi şirketin bize verdiği ezeket érdemes legalább egy alapszinten tanulni mindenkinek használni. ve bunun herkesin en azından bir temel seviyede öğrenmesine gerekiyor. És minél több látogatót terelni a honlapunkra, akár online, akár offline módon. İnsanlara online ya da offline çok ziyaretçi bulması gerekiyor ya da çağırması gerekiyor. És offline lehet például személyes találkozás után névjegykártyát vagy szórólapot átadni. Offline insanlarla buluştuktan sonra örneğin kart vizitinize verebilirsiniz. Online pedig terelhetünk rá ismerősöket és teljesen ismeretlen embereket is. Online olarak da tanıdıklarınıza ya da hiç tanımadığınız insanlara bile oraya davet edebilirsiniz. Ya da bir şey Azonban már, oraya ez azonban már durdurabilirsiniz. fejlődni kell az online marketing területén. Ama bunun için online marketingde biraz ilerlememiz gerekiyor. Tehát lehet akár saját WordPress honlapunk, blogunk, Facebook oldalunk, Kendi blogumuza yapabiliriz. WordPress blogumuza yapabiliriz. és ki tudjuk építeni a saját személyes márkánkat ezek segítségével. Ve bunların yardımıyla kendi markamızı oluşturabiliriz. És ingyenes vagy akár fizetős hirdetésekkel is tudunk terelni látogatókat a honlapunkra. Ve web sayfamıza ziyaretçi ister ücretli ister ücretsiz insanlara davet edebiliyoruz. İlanlar Nézzük meg, verebiliyoruz. igen, tehát most nézzük meg, hogy a cég által biztosított eszközökön túl még miket tudunk használni a hatékonyabb online munkához. Şirketin bir sunduğu araçlardan ziyade ayrıca neler kullanabiliyoruz? Az online marketing egyik legfontosabb alapja a Google. Online marketingin en temeli Google. Hiszen nagyon sok mindent, sokan használják a Google-t, ugye rajta keresünk mindig valamit, és ez a kereső optimalizálás szempontjából nagyon fontos. Bocsánat. Çünkü Google araştırma yaparken çok önemli. Bir sürü insan bunu kullanıyor. Google'de bir şeyler arıyor ve araştırıyor. És hogyha regisztrálunk egy gmail.com-os e-mail címet, akkor még számtalan szolgáltatás válik számunkra elérhetővé. Ve eğer mit regisztrálunk? Mondd el még egyszer, légy szíves. Tudod, hát ilyen gmail.com-os e-mail cím, tudod. Aha. Eğer gmail.com adres örneğin kaydediyorsak o zaman Google'da çok çabuk insanlar bulabiliyor. Ha gondolod, akkor készíthetsz egy újat is, akár a DXN-es üzlettel kapcsolódóan. Tehát mondjuk a személyes Gmail e-mail cím helyett csinálsz egy céges nevűt is. Ama istersen DXN'li bir e-mail adresle oluşturabilirsin. És ugye az telefonoknak köszönhetően ezt egyszerűen és könnyen el tudjuk olvasni bárhol. Ve bunu akıllı telefonlarımızın sayesinde her yerde her zaman okuyabiliriz, takip edebiliriz. És hogyha már egyszer így beregisztráltunk, akkor ugye hozzáférésünk a többi csatornához is. Ve bir kere kaydolduktan sonra bir sürü yere girebiliyoruz zaten. Például ugye a YouTube csatornához is, ahova tudunk feltölteni videókat, és onnan beilleszthetjük holnapra, blogra. Ve o YouTube kanalına videolar yükleyebiliriz ve onlara bizim blogumuza da yerleştirebiliriz. És a keresők is jó helyen hozzák a videókat, illetve maga a YouTube csatornán is sokan keresnek információkat, tehát könnyebben ránk találhatnak.
Ve YouTube kanalında da bir sürü insan bilgi araştırırken bize kolaylıkla bulabiliyor. A Google Analytics adja a statisztikát, ami a látogatói információkat ad. Google Analytics de bizim statiğimize çıkartıyor. Ezt össze tudjuk kötni a kávés honlapunkkal is, Ve bunu kahve web sayfamızla birleştirebiliyoruz. tehát hogyha belépünk az internetbe, akkor az egyes honlapoknak a csomagadatlapján meg tudjuk adni ennek a kódját, és akkor így összekötjük őket. İnternete girdiğinizde bunun kodunu verebiliriz. A Google AdWords pedig egy fizetett online hirdetés, ami kattintás alapú, tehát ha rákattintanak, akkor fizetünk. Ezt mondd el, légy szíves, még egyszer nekem. Tehát a Google AdWords egy fizetett online hirdetés, ami kattintás alapú, tehát kattintás után fizetünk. Google AdWords de ödemeli, yani üzerine tıkladığımızda ödeme yapıyoruz. Tehát ez az egyik leghatékonyabb hirdetési módszer. İlan vermek için en etkili sistem budur. Budur. De ennek a hatékonysága nagyon sok mindentől függ, és mivel fizetős, ezért nagyon jól kell tanulni a beállításokat. Ama bunu kullanmayı çok iyi öğrenmemiz lazım. Bu gerçekten çok etkili ama ücretli olduğu için iyi kullanmamız gerekiyor. Az interneten ma már számos eszköz és lehetőség van arra, hogy elérjünk embereket, és kommunikáljunk velük. Bugün artık internette sonsuz bir kaynak var elimizde insanları bulabilmek için. A legnépszerűbb közösségi oldal, a Facebook is segíthet az üzletépítésben. Facebook bunların arasında en bilinen, en popüler ve bunu da kullanabiliyoruz. De ezt is tudatosan érdemes használni, mert nagyon nagy időrablók lehetnek. Ama bunu da çok bilinçli şekilde kullanmamız lazım. Çünkü inanılmaz zaman kaybedebiliyoruz. Çok zaman Nézd meg, hogy çalabiliyor bizden Facebook. igen, tehát nézd meg, hogy a célcsoportot hol és hogyan kommunikál a legszívesebben, és érd el őket ott. Ve onu gözlemle. Senin hedef aldığın kitle nerede iletişim sağlıyor birbiriyle ve sen de onlara orada bulmaya çalış. És online is sokkal egyszerűbb megszólítani embereket, ha tudod, hogy kinek kommunikálsz, és ezért érdemes célcsoportokat meghatározni. İnsanlara, kitlelere belirle. Çünkü belirledikten sonra onlarla iletişime geçmen çok daha kolay olacaktır. Esetleg olyanoknak, akik már voltak korábban MLM-ben, de csalódtak benne, és most keresnek egy megbízható üzletet. Örneğin eğer biri daha önce network marketing yaptıysa ama ondan negatif tecrübeleri varsa yeni insanlar araştırabilir. Bulmak isteyebilir. Vagy egy másik célcsoport lehet olyan kávéfüggők, akik hányos kávét nem ihatnak, és erre keresik a megoldást. Ya da örneğin böyle bir kitle bulabilirsiniz. Kahve tüketen insanlar. Örneğin normal kahve içemiyorlar. Farklı kahveler arıyorlar. O tarz insanlar bulabilirsiniz. Tehát gondold át azt is, hogy a termék vagy az üzleti oldalról kommunikál szívesebben. Ve onu da karar vermen lazım. Daha çok ürün hakkında mı konuşmak istersin, yoksa sistemi mi anlatmak istersin? És azt is gondold át, hogy te kiket keresel, és kikkel dolgoznál szívesen együtt. Ve onu da düşün, kimlere ulaşmak istersin ve kimlerle seve seve çalışırsın. És minek köszönhető az, hogy egy hétköznapi ember számára is biztosítja a DXN üzlet, hogy egy sikeres nemzetközi hálózatot építsen fel? Ve uluslararası harika bir pazar oluşturmak için kime teşekkür edebiliriz? Hiszen mondjuk nem világutazók, meg nincsenek nemzeti kereskedelmi tapasztalataink, de itt a DXN-ben mégis van megoldás erre. Çünkü biz dünyaya gezemiyoruz ve
Bir sürü olanaklarımız eksik. Ama DXM bunu hepsine sunuyor bizim için. Mégpedig ez a One World One Market, azaz egy világ, egy piac koncepció. Bu da One World One Market konseptidir. Tehát mit is jelent ez? Ne demek bu acaba? Hogy a világ bármely részéről csatlakoztathatunk magunkhoz munkatársakat. Bu demek ki dünyanın her yerinden kendimize ekipaj bulabiliriz. Tehát nincsenek előjogok senki számára. Kimseye ayrıcalık yok. Tehát például nekünk európai DX-eseknek nincs több jogunk, hogy új munkatársat regisztráljunk Európában, mint bárki másnak például Ázsiából. Örneğin biz Avrupa'daki distribütörlerin Asya'daki distribütörlerden bir farkımız yoktur. És ez természetesen fordítva is igaz. Ya da bunun tersi de doğru. És mindig vannak új lehetőségek, folyamatosan nyílnak meg új országok és piacok, ahogy hamarosan Törökország is. Ve her zaman yeni fırsatlar sunuyor bize şirketimiz. Her zaman yeni piyasalar açıyor. Tıpkı Türkiye gibi. És ami a legjobb, hogy a termékellátásról nekünk kell gondoskodni. Ve en güzeli şu, ürünleri de bizim sunmamamız gerekiyor. Bu bizim için merkez yapıyor. Hanem mindig az adott ország központja, Service Centere szolgálja ki a megrendeléseket, ők juttatják el a termékeket. Ve her ülkede servis center'ler yani ofisler insanlara ürünlere ulaştırıyor. Ez egy nagyszerű lehetőség arra, hogy nemzetközi jövedelemre tegyünk szert, Ve bu uluslararası bir gelir sağlıyor bize. miközben nem kell elhagynunk hazánkat, környezetünket, mert online is tudjuk végezni. Ve evimize de bırakmamız gerekmiyor. Çünkü online biz bu işi yapabiliyoruz. A DX-en egymás között így szoktuk mondani, hogy Good Morning DX-en, azaz jó reggel DX-en. Biz birbirimize DXN'de her zaman good morning DXN diyoruz. Yani günaydın DXN. Mert valahol a világban valamelyik DX-enesnek mindig reggel van. Çünkü dünyada bir yerde bir DXN'cinin sabah olmuştur. Bunu Minden iyi pillanatban söyleyebilirim. Bár egy picit jut Kalécives, mert a fáradtságtól nem biztos, hogy jól mondtam, ezt el szeretném mondani még egyszer, jó? Ez fontos. Jó. Her zaman günaydın diyoruz birbirimize. Çünkü tüm dünyada farklı yerlerde mutlaka bir DXN'in bize akşamken sabah oluyor. O yüzden böyle söylüyoruz. Köszönöm, Igen, mert Erika. minden pillanatban valaki épp a reggeli DX-en kávéját fogyasztja, tehát ez is jelképezi, hogy a DX-en üzlet egy egész bolygónkat átívelő üzlet. Çünkü mutlaka birisi sabah Kész? Folytathatom, Betty? Akkor megvárjuk. Ja, de nem, itt van. beni Itt vagy, duyabiliyor igaz? musunuz? Jó. Jó, folytathatom? Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz? Evet duyuyorsunuz. Düştüm galiba ve birden her şey sesleşti. Szia Judit, itt vagy? Jó, Hallasz? igen. Igen, hallak. És ezután jogosan merülhet fel a kérdés, hogy mely országokra fókuszáljunk. Ama beni duyuyorlar.
Duyabiliyor musun? Judit, hallasz sen? Igen, nagyon jól. Te is hallasz? Beni siz duyabiliyorsunuz ama Judit de burada görünüyor. Sanki buradaymış gibi. Mondhatom, ugye? Ti hallatok engem, ugye mindannyian? A Juditot dobta ki a szisztéma vajon, vagy a rendszer? Nem, itt vagyok. Igen, hallatok. Tamam, bekleyelim öyleyse. Én nem hallak viszont. Nem hallak egyáltalán. A többiek hallanak? Tehát írjátok már, hogy Juditot halljátok-e? De miért nem hallak vajon? Hát ez nagyon jó Kettőtöket kérdés. hallunk, csak én nem hallom a Juditot. Uff. Most? Most se? Kilépjünk, belépjünk? Uha. Hallasz most? Tehát beszél. Én hallak, és te? Én is, most már én is, oké. Jaj, Oké. de jó. Itt vagyunk mind a kettő. Rendben. Igen, akkor Túl jó nagyon jó. volt ez az egész. Jó van. Oké, Jó. folytassuk. Igen, tehát jogosan Arkadaşlar merül fel ez. ikimiz de bugün devam ediyoruz. Jó, egyszerre beszéltünk. Hallgatlak. Jó. Tehát, hogy mely országokra fókuszáljunk. Mondd el ezt még egyszer, légy szíves. Tehát, hogy mely országokra fókuszáljunk. Még egyszer nem hallottam. Tehát, hogy mely országokra fókuszáljunk. Aha. Hangi ülkeye konsantre olalım? Először Mivel mindig az arra... előzményt nem, ezért én most nem tudtam hova kötni. Tehát nem tudom, hogy miért mondjuk ezt. Ja, csak azt Tudod? mondtam, hogy jogosan merül fel a kérdés. Ja, ezért mondtam. Yani haklı olarak bunu sorabiliriz. Hangi ülkeye konsantre olalım? Oké, most már oké, mehetünk tovább. Jó. Tehát először mindig arra, ahol élsz. İlk önce her zaman yaşadığınız yere konsantre olun. Mert lehet, hogy amíg te aktív online tevékenységbe kezdesz, Igen, folytassuk. addig elfelejted megszólítani a szomszédod, a rokonod, a barátod, akinek esetleg vannak külföldön élő ismerősei, vagy tud idegen nyelveken. Çünkü belki sen aktif çalışmaya başlarken komşuna ya da bir arkadaşına Itt vagy, Betty? Uha. bu sistem hallasz engem? Most igen. Igen, én is hallottam. Hallottam, hogy mondtad, hogy Betty itt vagy. De nem Mhm. értem, hogy miért szakad meg a kettőnk közti hang. Most hallasz? Igen, igen. Igen, jó, akkor folytathatjuk. Jó. Tehát az Jó. nagyon fontos, hogyha egy érdeklődővel vagy egy új társal beszélsz, akkor legyen egy közös nyelvetek. Çünkü çok önemli eğer bir ekip arkadaşınla ya da başka birisiyle konuştuğunda ortak bir dilinizin olması çok önemli. Így megcélozhatsz külföldön élő törököket is, vagy pedig olyanokat, akik például beszélnek angolul vagy más idegen nyelveken, amint te is tudsz. Hı hı. Böylece yurt dışında yaşayan Türklerle işbirliği olmak ya da onlarla tanışmak çok önemli olabilir. Ama senin herhangi bildiğin bir dilde başka ülkelerde arkadaşlık ya da insanlar bulabilirsin.
Éppen ezért nem érdemes sok nemzetközi weboldalt rendelni, amit aztán nem tudsz feltölteni infókkal, és nem tudsz kommunikálni azon a nyelven. O yüzden bilmediğiniz dilde web sayfa sipariş vermenizin çok da mantığı yok. Çünkü eğer onu dolduramıyorsanız, yeterince o dilde bilgi dolduramıyorsanız içinde çok da işinize yaramaz aslında. Válasz ki néhány országot és nyelvet, amire fókuszálsz. Bazı ülkeyi seçebilirsin ya da dili seçebilirsin ve ona odaklı çalışabilirsin. Legyen ott minél több sikeres csapatod, és meglátod, hogy ezután a csapatod tagjai egyre jobban szerteágaznak világszerte. Ve orada birkaç tane güzel, sağlam ekip arkadaşın olduktan sonra göreceksin bu ağ gelişleyecek. Çünkü onlar da farklı ülkelerden insanlar bulabilirler, farklı dillerde konuşabilirler. A DXN üzletben minél előrébb jutsz, annál több helyre juthatsz el. DXN işinde ne kadar ilerlersen o kadar çok ülkeye gitme şansı bulursun. Minden évben vannak például vezetői táborok Európában, ahol számos országból összejövünk mi DXN-esek. Her sene Avrupa'da farklı farklı eğitim kampları düzenleniyor ve orada bütün dünyadan DXN'de çalışan arkadaşlar birbiriyle tanışabilir ve buluşabilirler. Azért, hogy együtt tanuljunk, inspirálódjunk, és hogy újabb közös élményeket szerezzünk. Ve bu onun için çok güzel çünkü birlikte çalışabiliyoruz, birlikte motivasyon sağlayabiliyoruz ve çok güzel anılarımız olabiliyor. Egy bizonyos üzleti szint után már több országba is elhívhatnak nemzetközi előadóként, hogy megoszd a tapasztalataid és a sikereid másokkal. Belirli kariyerden sonra kendi tecrübelerinizi aktarmak için ve sunum yapmak için size farklı farklı yerlere davet edebilirler. És van egy nagyon izgalmas utazási program is beépítve a DXM marketing tervébe. Ve DXN marketing planına çok heyecan verici bir seyahat da ekli mesela. És minden évben meghatározzák, hogy adott területen élőknek, például ugye az európai DXN-eseknek mennyi pontot kell elérnie, hogy el tudjanak menni erre a jutalomútra. Ve bu hediye seyahat DXN'dekilerin gidebilmesi için belirli bir puana ulaşmanız lazım. Onu belirliyorlar. Az első pár évben ezt nekünk nem sikerült elérni, de utána az első alkalommal már is 2 főre minősültünk. İlk senelerde bunu feleségről beszélsz, ugye? Igen. Okey. Biz karı koca olarak ilk senelerde buna ulaşamadık ama ondan sonra çok hızlı her sene bunu kazanmaya başardık. 2014-ben egy mediterrán hajóúton vettünk részt, ahol többek között meglátogattuk Izmirt és Isztambult is. 2014 senesinde örneğin bir gemi seyahat kazandık ve orada Türkiye'ye gelme fırsatı da bulduk. İzmir'e gittik, İzmir'i gördük. Jövőre pedig Dubaj lesz az úti cél. Önümüzdeki sene Dubai'ye gideceğiz. Lehet, hogy most még távolinak tűnnek ezek az utazások, de ha nem adod fel és keményen dolgozol, akkor egyszer te is el fogod érni. Belki sizin için şu anda bu çok uzak gelebilir. Hani yapamam, edemem, gidemem diyebilirsiniz ama inanın siz de eğer çok sert ve pardon çok sert bir şekilde çalışırsanız siz de buna ulaşabilirsiniz. A rendszerből adódóan utána már szinte biztos, hogy minden évben ugyanígy meg lesz. Ve sistemden dolayı eğer bir kere buna ulaşırsan o zaman neredeyse %100 her sene bu seyahatlere katılabilirsin zaten. Ahogy mondtam, a DXN előtt én nem foglalkoztam korábban MLM-mel, de épp ezért nagyon érdekelt, hogy miért utálják olyan sokan. Mert én nem akartam azokat a hibákat elkövetni. Size daha önce söylediğim gibi ben daha önce DXN'den önce network marketingle ilgilenmedim.
Ama beni çok merak ettirdi. Neden insanlar network marketingten nefret ediyorlar? Ne tür hatalar var orada? İnsanların fikri bu. O yüzden araştırmaya başladım. Ti is észrevettétek már ezt a kontrasztot, hogy akik kívülről nézik, azok sokszor milyen sötétnek látják, és akik meg benne vannak, néha teljesen elvakultak tudnak lenni. Siz de bunu fark ettiniz mi? Eğer birisi network marketing dışarıdan bakarsa çok karanlık olarak görüyor, negatif olarak görüyor. Ama içeride olanlar da bunun tam tersine çok aydınlık ve e, çok çekici görüyorlar network marketing sistemini. De most már úgy tudom, és érzem saját magamon is, hogy az MLM-et ezt lehet jól csinálni. Ama bana göre ve artık bundan %100 eminim, network marketingi çok iyi bir şekilde de insanlar yapabiliyor. Úgyhogy ezzel elnyerjük mások megbecsülését és bizalmát. Ve o kadar iyi yapabiliyoruz ki başka insanlar bunun için bize hem güvenebilirler hem de takdir edebiliyorlar. Ezért fontos fejlődni ezen a területen is, hogy profikká váljunk. O yüzden bu konuda kendimize geliştirmemiz lazım ve profesyonel olmamız gerekiyor. És a DXN üzletben nem üres csillogás van, itt nem csak a felszín a szép, hanem itt sokkal dolgok vannak, valódi értékek. Ve DXN'de sadece bu boş parlamayı görmüyorsunuz. Burada gerçekten çok derin değerler bulabilirsiniz. A DXN-be befektetett munka a többszörösét fogja érni, amit lehet, hogy még az elején nem látsz, de később és hosszú távon, ha kitartasz, akkor sokkal többet érhetsz el, mint amiről valaha álmodtál. DXN'de eğer gerçekten ciddi bir şekilde çalışırsan o zaman daha önce hayal ettiğin çok daha fazla şey yapabilirsin. Bunu göreceksin. Ezért is fontos, hogy elkötelezett legyél a felé, csak erre fókuszálj. O yüzden DXN'e konsantre olman çok önemli. Az ebből származó előnyök és jövedelem nem csak évekre, évtizedekre, hanem generációkra is meghatározhatja a családok életét. Çünkü bunu ciddi bir şekilde yaparsan ailenizin hayatına sadece birkaç sene için değil, 10-20 sene için değil, jenerasyonlara bile etkileyebilir. Az biztos, hogy a network marketing és a DXN üzlet nem a legkönnyebb üzlet. Network marketing ve DXN işi en kolay iş olduğunu söyleyemem. Viszont egyszerű, működik és megéri csinálni. Ancak kolaylıkla yapınız ve yapmaya değer. Én nem találtam jobb utat, szerintem ez egy jó út, mondjuk el ezt minél több embernek. Ben daha iyi, bundan daha iyi bir yol bulamadım. Bence bu çok çok iyi bir yol ve bunu bir sürü insana anlatalım. Amit el lehet érni a DXN üzletben, az még nagyon sok. DXN'de ulaşabileceğiniz şey çok fazla. Érdemes érte minél többet megtenned, hogy kezedbe vedd az életed irányítását, O yüzden hayatınıza yönlendirmek için her şey sizin elinizde. és hogy segíts másoknak is jobb életet élni. Ve başka insanlara da daha iyi yaşayabilmeleri için yardımcı olabilirsin. Ehhez kívánok nektek sok sikert! Bunun için hepinize başarılar diliyorum.